el a mennyasszony! Jani bátyám! Figyelem, figyelem! Szeretnénk megköszönni mindenkinek, hogy eljött, és nagyon örülünk az ajándékoknak, és a sok pénznek, ami összegyűlt a menyecske tánc alatt. Kívánok mindenkinek jó étvágyat a töltött káposztához, és további jó szórakozást! Tisztelt nászolók és kedves vendégek, az előbb igen nagyban történt, ugyanis ellopták az úriasszony cipőjét. Megkérném a két tolvajt, gyerekek, gyertek már be, légy szíves, legyenek szívesek. Zolikám! Na, hol vannak fiúk? Jönnek már? Szuper! Mário! Mário! No, gyerekek, hol vagytok? Gyertek beljebb, nem kell itt félni, senki nem lát téged. No, nem, persze, figyelj, mindenki így kezdi. Hát tudni kell, lopás az igen nagy bő. Ugye, kezdtük a mennyasszony lopással. Hát, nem is tudom, azt még el is néztem. De már cipőt is el kell lopni. Hát, gyerekek, mit kértek? Az első, mondjuk jobb cipője. Addig csókolóznak, amíg a zenekar muzsikál. Na, gyerekek, kis segítek, gyerekek, Claudia, Gergő. Milyen számot kész kapcsolat? Tápok, parancsolom. Milyen számot? Amit? Claudia, milyen legyen? Van szép lassú, gyere. Mondjátok, gyerekek. Nem tudom, hogy gyerekek, azt mondja a kollega, hogy Claudia, ez nagy kihívás lesz. Jobb szárából a bal szárába, és bal szárából a jobb szárába. Tojás. Hát, vigyázni kell vele. Mário, nem kell, köszönöm szépen, hozzá kifelé hűtségre, gyorsan hideg vízbe, és akkor készen mi. Nyugodtan vagy, gyerekek. Mindenki megkapja a maga büntetését. Duplán. Mário, kolléga. Hozzon nekem egy tojási tányérra, jó? Ott van a bőrögi tojás. Ahhoz nem nyúlunk. Most majdnem mondtam valamit. Picit várni kell, mert lassulok. Én fogok, nem probléma, majd betonkoljuk a továbbiakkal. Én tudom azt javasolni, hogy igen, fölásszál. Úgy, igen. Úgy, segítek én is, jó? El ne boruljál. És akkor Claudia. Jobb szárából a bal szárába.
De mondom neked, hát... Na, Gergő fiam. Nekem azt mondta, volt főnököm, hogy is fiam, tanuld meg. Nincs rossz kígyó, csak rossz kígyó bűnbörő. De meleg. Azaz, átvezet már, mondom én neked. Figyelni fogod. Szuper. Nagyon jó. Most a másik. Tehát igen, ezt meg kezdjük innét, és talán a másik szárára. Hát igen. Drága öcsém, ez nem egyesek, jó vágott tojásokkal, ez megfelelő. 32 év távlatával sem, csak nyugodtan, csak nyugodtan. Marokkán, de hiába látom. Elveszett valahol. Szuper. Sikerült. Kapjuk a fiatalban, gyere! Gergő pályára vagy tanulni szíves. Isten volt. Na, Claudia, itt a két cipő, a jobbos és a balos. Légy szíves, húzod a feleséged lábára, és akkor most jön. Ugyanis én fölhúztam, meg elmondom, a lopás az igen nagy bűn. És az a baj, hogy én rendőr családban nőttem föl. Még az nagybám is rendőr volt. Aha, így jó volt az Alikám. Na most akkor, gyerekek, a tolvajokat hogy büntessük meg? Szerintem kezdjük azzal, hogy itt van, azt mondja, jó. Mário? Nem kell, itt vagyok én jól. Gyerekek. Ellet kis. Uram. Egy kis. Pálinka. Egy hajtókára lenyomjátok, jó? Ez csak a kezdet. Bátorítónak. Oké? Okay? Na, gyerekek. Ha volt már lopni, akkor legyen inni is. De hogy is rossz. Szélvéget. Kísérőt, hozzon az úr valamit? Igen, neki. Mi legyen? Nem pánikálsz. Őszintén nekem tökéletes. Jó lesz nekem. Azonnal hozza, kollégám. Le kell várni, gyerekek, itt van. Loptunk mennyasszont, loptunk cipőt. Nagyon Mi, menő. mit kell még? Majd látom végig. Főleg én. De látom a fantáziát. Főleg én nem kell lopni. Itt van, látod milyen kollégám? Gyerekek. 1, 2, 3. Egészségetekre. Úgy de jó. Na, mondom neked. Szuper, nagyon jó. Tapsoljuk meg a két tolvat. Nyomod meg is rosszos lével, és akkor hozzamettek az ujjasszont. Gyerekek, addig lambadáztok ciros, parfissal, míg a Zoli barátom muzsikál. És kiértek. Lehet lambadázni. Igen. Nem, lambadázni kell. Lambadázni. Ezt nem mondta az elején, igaz? Ilyen a filmszaka. Ez a gyerekek. Tudjátok, hogy csak mondani kell, igaz? Már nagyon jó.
csináltok, szerintem a földön felejtődik a söpöket. De bátrabban, gyere, bátrabban. Csípélmozgás, az, hagyd menjen. Na jó. Köszönjük szépen. Szerintem elég volt a bütönésbe, igaz, fiúk? Ma megbeszéljük, Zolikám. Hölgyeim és uraim, foglalnak helyet, és hozom a káposztát, és mindenkinek kívánok nagyon